itt is vagyok. Csak kellett egy kis szünet. Na szóval, ott tartunk, hogy sehol. Na. Valahogy így szokott lenni, igen. Na, vegyük föl a generátorház kulcsát, ami ugye a csajszínál van ott bent a izében. Serena's probably out of her mind again. But I'm gonna need that key so I can get the power back on. Oh, hello. You again? I'm really just here to get the keys so I can get the power back on. Do you want to hold me down? It's okay. I know you like that. Yeah, I'll just grab the keys. Kicsit I could füstöl. be like your wife, little wifey, waiting at home for hubby. Or you could be the mailman. Or the neighbor. I'm already married to someone who isn't crazy, thanks. I'm just gonna go and get the power back on. Aww. Look, I milyen may or may kár. not be back. I have the access code to the booth already, so once the power is on... You should totally come see me. We could have fun. You know. We'll see how it goes. Már meglátjuk. De kéne a... Ott van. Meg cucc. Meg rádió. Meg kulcs. Hey, you're on the air with Eddie. What's up? Hey, Eddie, it's Ricky. You talked about fate before. You think about that a lot? You should sit down or something. Try to stay calm. I don't want to be calm. I want to be nasty. I want to be nasty with you. Yeah. Okay. You could do anything you want. You can use my... Let's not even go there. I was hoping that you'd remember more, but I guess that was too much to ask. Na jó, hát gondolom odaadta a kódot, vagy nem tudom. Itt volt egy lámpa annó. Ó, basszus. Komplet. Nézzek, lefut, hallod? Kapta. Itt volt egy lámpa annó, ott van. Ugye innen indultunk ma. Ettől a lámpától. Úgyhogy ellenőrző pontot elérjük. Az nem kell. Ez kell. Kapocsoljuk vissza az áramot ott. Az ott van. Igen. Ez már volt egyszer. Jaj, jön ez a bunkó is. Azt a mindenit. És hogy elugrik madárba? Na, hova jössz, hova jössz, hova jössz? Hova? Ide jött. Oké. Eltűnt? Eltűnt a nagy darab? Jó. Én csak örülök neki, ha eltűnt. A kaktusz a szúr, azon nem megyünk át. Itt volt a jó kis videóklip. Ez mit csinál? I want to talk about Alice. Ja, Alice képe van nála. She's really beautiful, isn't she? Your wife. Well, our wife, really. Just my wife soon. Szemét. Don't worry. I'm not gonna treat her like the others. She's special. If I wanted her dead, she would be. I've been around for a while now. So talented. You haven't seen her new work, of course. Oh, it takes my breath away. Really, she's that good.
Did you know that I've got a wedding ring too? We're that similar. She's seen me a couple times, you know. Mi volt az a hang? I've let her catch glimpses. She thinks she's imagining things, of course. She thinks you're dead. It might as well be. I mean, even if you manage to keep surviving, you'll be in my trap forever. So I'll go to her. It'll be an amazing moment. Oh my God, you're alive. I'll be the good, loving husband for as long as I can stand it. She'll Mekkora love egy it. szemét. De úgyse fog megtörténni, nem And hagyjuk. then, one day, somehow, it'll happen. Maybe I'll slip up, she spots something, or maybe she just starts running her mouth. And then I'll do it. It's gonna be sweet. My darling wife. Ok. Itt van egy. Ebben is több. Vagy max. Azt mondja, hogy... Most menjünk jobbra. Nyugszik. You're like a little hamster in a wheel. Go ahead and keep running for all the good it'll do you. Aha. Jó, nem szaporodnak örökké. Ez az. Ha. Gyökérkék. Ja, csak egy táska, az nem érdekel. Hopp, az. Upp. Hogy is volt? Ja, ott bent kellett kapcsolgatni a kapcsolókat, aha. Oké. Okay. Motoszkálók. Innen megyek. Menjünk a fénybe. Ez az. Az mi az? Abból van. Pókhálók? Ó, lapocska. Serena For Serena Valdivia, burning the midnight oil was more of an exception than a rule. A procrastinator and a perfectionist, she often worked when she wouldn't be disturbed. Tonight was especially important. The film festival would open tomorrow, and there was still so much to sort out. It wasn't that the work hadn't been done. She just didn't feel like she had completely mastered everything yet. Itt pókok laknak? Aha. Franc. Halihó! Na. Hogy volt? Ez volt föl. Meg ez volt föl.
És akkor működött. Nem. Akkor ez volt zöld. Ezt húzd le. Meg ezt is. Japp. Akkor most máshogy volt. Na, és jönnek a pókok. Na basszus. Jó, szerencsére ezek nem annyira. Vannak még. Mit? Basszus, ezt nem is láttam. Életben maradt. Erre nem lehet kimenni. Júj! Itt volt egy. Ó, basszus. Erre? Akkor. Aha. Maradjál. Most? A Doom 3-ban is utáltad a pókokat? Én mindenhol utálom a pókokat. Mondjuk ez itt elég jó volt. Hí. Jönnek. Basszus, ezt nem láttam. Ezekkel az a baj, hogy sokan vannak. Aha, de le is dőlt. Jó. Akkor hátra. Mi? Hol? Futi? Jó, az eddig jó. Ah. Mondjuk ezt pont nem használtam most. Menj a vetítőfülkébe, megyek. Itt volt valami pedig. Vagy nem? Itt valamit jelez kérdőjellel. Ja, papírlap. Miki? Túlélés a sötét helyen. The dark place is utterly hostile to human life. It eats at your mind, wants you to succumb to madness. Your own thoughts can turn against you. Every shadow conceals a threat that attacks at the slightest sign of weakness. You're under endless assault. Every day is a struggle for survival. But I've learned to take care of myself. I focus on Alice, our life together, my need to be with her. That takes me a long way in the dark place. As long as I have my gun and the flashlight. Hát ez az, addig, amíg megvan. Itt át lehet menni? Igen. Lampignon. If you die, you lose. If you quit, you lose. If you make it to the end of the loop, you still lose. Szopacs. Sucker. Ez micsoda? Ez madaras? Aha, ez a madár. Madárember. Madárember kampó.
Lyukas. Szopacs. Aha. Nyugi. Most megint jönnek az oszlopok? Aha. Föltöltjük magunkat. Francot töltöm. Az a szögbelőből, ez nagyon adja. A játék elején nem tűnt ilyen jónak. És akkor vannak a kutak. Itt is lett volna cucc. Az egyik itt van. Nagy metál harcos. Elkezdje szaladni. Ó, ezek folyamatosan jönnek. Lyukas. Szerencsére a tornyokban nem kell sok. Valahol itt lesz még egy. Ó, a tornyokkal meghalnak, ők is jól van. Ó, az jó, hogy van. Hát akkor igazából a tornyokat kéne pusztítani. Yes! Ennyi. Na. De előbb nem mentünk be a vetítőfülkébe, vagy igen? Ja, de. Ja, igen, itt változtattuk meg a... The champion of light knows that the time itself is about to end. At least for him. He can feel the dead end rushing towards him. But there is time to act. Incomplete or not, he has the weapon. I don't have the whole thing. But maybe it's enough. Aha.
Most már több dolog van. Késő este volt. Igen. A nyárnak majdnem vége volt. Augusztus. Egy régi film pósztere látszódott. Hát ezt nem tudom, hogy milyen régi. Ez. A lámpa világította meg a piros tűzoltó készüléket. Azaz. Még egyet. Ennyi. Szerintem még lenne valami, nem? Szerintem ezt be kell kapcsolni. Mert nyár van. Nyár van. Ment a gép. Hát igazából ennyi. Mi van még? Tényleg. Basszus, igazad van. 11:52 az délelőtt. De ott volt, hogy AM, azt nem is figyeltem. Ez most megint nem jó. You're trying to be cute, aren't you? What are you up to? It's a waste of time, buddy. You should just lie down and die. Let me take over. This is the only thing you've got coming to you. From here to eternity. No matter how many times you come back. Time folds back on itself. Again, his senses scream as the very impossibility of what is happening assaults them. But the champion of light endures. Most megint visszakerültünk, basszus, vagy most mi van? Each time he gets a little closer. Each time another detail falls into place. A franc. Now the trap works against the herald of darkness. A rohadt életbe. Várjunk. A papírlap. A jelentés. In Bright Falls, I was constantly under attack by birds that were more shadow than flesh and feathers. But this is an evolution. Some of the Taken were actually capable of turning into a flock of birds to escape my attacks and turning back into human form to make surprise attacks. Akkor megint erre. Ez mi ez? Mindenből fullba vagyok. Hát te ki vagy. Holy shit! What are you, the king of hillbilly? Hoppá. Az igen, nem hal bele egybe. Kettő. Hát és nem.
Mi a rák volt ez? 2 izében nem pusztult bele 2 fényvigyóba, meg... Na mindegy. Oké. Erre. Hát tudjuk az utat nagyon. Szögbelövő lőszer. Right on cue, bubbling to the surface from untold depths, the horrors come. The emerging monsters do not expect the warm reception that has already been prepared for them. Hoppá, már elő van készülve, nézd oda. Nem is kell ez be volt kapcsolva. Már fejből tudjuk, szólt a zene. És ömlött az olaj. Futi. Ez marha jó, mert ezt tényleg meg lehet tanulni a fejből. És akkor most fogunk menni a motelbe. Ott kell a motel kulcs, hogy eljussunk a... Aha. Jó. Lassan megtanulom a játékot. Oké, ja, most futni kell, igen. Erre is, erre tovább. És akkor itt erre. Jönnek a gyökerek. Mindenki marad. Itt a furcsa most a nézőpont. Nesze. Hopp, egy oszlop, vagy nem tudom mi ez. Jaj, még egy ilyen tuskó. Van ebből 7. Na most vajon elég volt neki ennyi? Nem? De. Na, ez így szupi volt. Oké. Emma megmentése. Ó, a madárember. Be kéne tölteni. Hopp. Na, hova? Aj. És még egy baltás gyilkos is itt van. Szupi. Most fogják elrabolni, vagy nem tudom mit csinálnak a csajjal, nem? Halló? Hol az aksi? Yeah, thanks for saving me again. I'd hate to die before I'm scheduled to be murdered. I guess I have you to thank for setting everything up at the oil derrick. Yeah, well, I figured that if we were going to go over this again, we might as well try to be smart about it, huh? I appreciate it. You took a big chance doing that. You okay? What do you think? I've died twice. I remember everything pretty clearly now. You said I was gonna be okay. I don't know what happened. Well, it's not your fault. I think one of those, what did you call them? The takers? I think they did something to the power and they got me that way. I'm sorry. But I got the keys from the dead guy in that room. And I'm not handing them over until you do something about this. I'm sick of getting killed. Fair enough. Unja, hogy mindig megölik. You seem calmer now. I tried freaking out. It didn't do much good for me. I guess you get used to the craziest stuff. Hogy tudnánk biztosítani? Plus I figured I'd take the edge off, you know?
Those herbal supplements are pretty good, huh? Oh, yeah. I wanted to try to explain things to you now since you're Vidd a calmer, but biztosító maybe this szekrényt. isn't the best time after all. Oh, shit, Az a yeah. túloldalon van Better akkor? not get all metaphysical on me now. Seriously, I'm like 2 sentences away from thinking how we could all be like atoms on God's skin or something. Or figments of somebody's imagination? Wow. I'm just gonna try to chill out and not think about that or getting murdered or anything, if you're cool with that. Így. Gotcha. Kell sötétedni. Oké, biztosító szekrény. Az gondolom akkor a túloldalt van, ha itt nem találtam. Nem lehet átugrani? Aha. Szevasztok. Na. Hát öcsém. Nem hal bele. Ó, hogy 2 csapsz, te rohadék. Na. Ennyi volt? Tévé. Na nézzünk valami jó kis műsort megint. So I've been thinking about Barry. I don't know what to do about him yet. I mean, I'm not gonna keep him around, that's for sure. Al? Ugh, little parasite. Your best friend. Really? That's the best you can do. I actually kind of like the guy. He's a plucky little butterball. He plays the clown. That's a hard road to take. But I don't need him sticking his fat face in my business. Did you know he's been hanging out with the sheriff from that shitty little town? They keep in touch. Barry's about the only guy who Beszéltek a insists sheriff that you're Csajcival. not dead. How about that? I might keep him alive for a while. Just to see him go to pieces when I fire his ass. Yeah. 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 Jó van. Ja, menjünk vissza Helmához. De előbb a szekrény. Ki tudja milyen. Ja, az ott lángol. Minden rendben? Okay. I really don't think they can get to the power now. Thank you. That's a relief. Here's the keys that you needed. Thank you. Hey, I have to tell you, at the diner, I went there with him. The guy who looks like you, okay? I know I said that I didn't. Yeah, I figured. Want to talk about what happened at the diner? There was this guy from the observatory, and he just attacked the poor dude, smashed his face into the tabletop a bunch of times. It was horrible. I didn't know that he was gonna do that. I swear. And I just ran. I just left him there. I didn't even try to help. There was nothing you could have done. It's not your fault. Well, he's dead in that motel room now, so excuse me if I feel pretty shitty about it anyway. You shouldn't blame yourself. I just didn't want to get involved. I have this tendency to just drop everything and run. I don't think I'm a bad person, but I didn't even call the cops.
I'm such a coward. If you'd called the cops, we'd have dead cops. He's not human. Do you understand? It's not your fault. But I could have tried to stop him. Believe me, if you had, you'd be dead. You seem to be doing a little better now. Yeah, I guess it just got easier once I got this thing off my chest. I just feel so guilty about it, especially because I didn't pick up on any of the warning signs. Ez mi az a padlón? I just really liked hanging out with him, you know? He Mondott was valami smart, körjel. charming, and funny, and hot. The way you could be, I guess. I guess. What's the deal with this guy anyway? He looks like you, he uses your name. Why does he do this stuff? I'm not sure myself. Maybe he's just evil or my dark half. He does a lot of the stuff I'm trying really hard to get away from. Things that just messed up my life. I guess all those murders don't help either. Yeah, I could do without the murders and the end of the world. Mennem kell. I need to get going. Yeah, go. Ha menni kell, akkor menni kell. Good luck. If it all goes well, maybe this is the last time we meet like this. Na, nézzük át a hotelszobákat, de itt még mindig van egy kérdőjel. Itt. Vagy lehet, hogy a szobában van. Menjünk már be ebbe a szobába. Ez jó, ha van. Ezt keresem már mióta. Végbarátai. Alice and Barry, my wife and my best friend, are easily the two most important people in my life. And they've never really gotten along with each other. I suppose both of them resent the other's intrusions into what they considered their domain. After I was gone, they maintained an uneasy truce. My book stayed in print, still selling, the licensing machine churned away. She was my wife and controlled the intellectual property. He was my agent and took care of the business. I wish they found more common ground than that. Most nézem, hogy nagyon szép naplemente lehet. Szinte rózsaszín a ég. Jó, ebből csak ez kellett. Tudjuk, hogy mentsünk. Hogy ide kell jönni, ide. Ja. Add ide a kulcsot. Jó, mehetünk az obszerváriumba. The fate of countless individuals hangs in the balance, threatened by the machinations of the Herald of Darkness. And yet, for a moment, the champion of light breathes a little easier. He has saved one life. For this moment, it is enough. And soon, perhaps, he can put an end to this. Returning to the observatory for what he hopes is the final time, the man feels anticipation and dread in equal measure. Ez a kamera mozgás. Jó lenne, ha most már Csajci is felkészülne, és nem kéne mindenért rohangászni. Hello, I was expecting you. I've already taken care of the imaging array, but you should still look into securing the primary coolant flow. With some luck, you may be able to light the area before these things even show up. Aha, biztosítsuk a hűtőrendszert. Igen, az valahogy ide. Lyukas. Te is. Ez az így kell. Hí, anyád. Te mit keresed? Hopp.
Na, azért most már maradjatok. Magatoknak. Mit? Kapcsol. Very good. I believe we're ready to look into the sky. De kéne mi? De kéne még a kamera, nem? Vagy mi? Oké. Okay. Megyek, Doki. Valahol itt kell fölmenni. Valamit lesz. Valami még megindul. Aha. Jaj, meg egy olyan brutál hülye. Hol vagy? Ez hova lett? Nem, 3-as. Eltűnt. Ó, szuper. Így is jó. Oké. Ezt töltsük be. Ó, basszus, mi vagy te gyökér? Jaj, te maradsz. Oké. Menjek vissza. Most megyek oda először. Nem? Hát akkor még lesznek, ja. Hey. Ezek puskások. Azaz. Ebből a szempontból ez tök jól csinálja ez a játék, hogy így meg lehet tanulni. Szinte. Hát ez... Ja, el kell tüntetni. Kinyitnád? Oké. TV. A kamera magát veszi. This is what you look like. Does that bother you? I bet it does. I'm not just wearing your face, you know. It goes a lot deeper than that. There's a lot of you and me. All the best parts. At first, I was just an idea. But they kept telling all those stories about you. You already had that rep. And then you disappeared mysteriously. And then the stories about bad, crazy Alan Wake came true. And here I am. That's the best part, isn't it? When that happens, you can always count on Cauldron Lake. I'm just as real as you are. And I'm the improved version. No fears, no doubt, no weaknesses, no self-deception here. I don't let anything drag me down. I know you like I know myself. I know it bothers you that I'm like this, that I
use your name, crawl my way into your life. But I only do it because I'm better at being you than you ever were. Persze. Na. Mind. Oj. Protect the telescope or we can't complete the signal. Maradsz. Oszlop. Szekrény. Oké. Lyukas. Hova lövök? Itt valami rock zene megy, amúgy. Mögöttem nincs. Öj! Hoppácska! Szóval itt valami rockzene megy, ha jól hallom. Kérem mind. There, I have it. But I wish these things would stop blatantly violating the laws of physics in my observatory. That's just rude. Are you all right? I'll live. I'm glad. I'll send the lift down to you. Na végre, ezt várom. Our previous encounters very Küld le a clearly. liftet. But technically, if this really is a loop in time, we've never met before. I don't know why our awareness persists, but it's bloody fascinating. Sok a duma. Lépjünk a tettek mezejére. Doctor? You know, I know physicists who would give 15 years of their lives for a chance to experience something like this. I'd imagine that being stalked by horrible axe murderers would curb their enthusiasm a little. Clearly you've never met hardcore physicists. I'm glad you're in such good spirits, but... The signal! Yes, it's completed. Teljes a jel. If all goes well, this should be the last time we go through the loop. You know, I just realized that I don't have any memory of what happens after you leave. What does that mean? I don't think it means anything. If everything goes well, you just keep going. I don't show up here like this again, no more bad guys. Things go back to normal. Let's hope you're right. I'd love the opportunity to look into this in more detail. Looks like you've accepted the situation. I'm a pragmatist. If this is a delusion, at least my first psychotic episode is anything but boring. Really, Mr. Wake, at the end of the day, I'm a scientist. I love mysteries. I love not knowing. Whatever else this might be, it's absolutely fascinating. I wonder how far this reaches. Is everybody in the world experiencing this? Who knows? I think reality's probably pretty fragile right now. Doctor, I can see you're very enthusiastic about this. I'd appreciate a bit of discretion. Are you suggesting that we should suppress this? No. You can do what you like, but I want you to leave me out of it. But surely, with the things you know, the things you've experienced, you can replicate any of these results. We could... Let me be blunt. If you drag me into this, I'll deny everything. I'll lie like my life depended on it. And writers are damn good liars. Word of advice. Az írók átkozottul jól hazudnak. Na, de igaza van. You get into this, chances are you'll open up a door into a world of hurt. Believe me, I know. See. Hát jó. Add ide.
In a strange way, he feels at ease. He is armed with his own words. Ó, most már meg lesz az összes részlet. They will be enough, or they will not. For now, he's content to let the currents take him toward the final confrontation. A végső összecsapás. Juhú! Akkor most már meg lesz mindegy, hogy mit kell megcsinálni az autós moziba. Yes! Once more, we return to the drive-in. If he's aware of the absurdity of arming oneself with a few sentences and standing against a power that can pierce time itself, he doesn't show it. The man has his share of weaknesses, perhaps more, but cowardice is not among them. Na, állítsuk vissza az ára. Jé, most itt kezdünk. Oh, you got yourself a little plan, do you? Ó. Nem, 3-as. Az anyád. Menj innen. Futi. Hú, basszus, ezek sokan vannak. Puska. Nem, annak ezé kell. Ez így nem lesz jó. Hú, basszus. Dobd el! Még egyet oda. Beakadtam valamibe. Jó, annak kampó. Ez a puska. Na gyertek, kis köcsögök, na hol vagytok? Basszus, kifogyott pont ez a szar. Fuss. De fussál már. Köcsög. Azon nincs. Ez izgi volt. Jó sokan voltak. Ne kapcsoljuk vissza azt a szart. Oké. Van szekrény. Puskát töltsük be. Ez megvan. Jó. Az azt mutatja, hogy piros, zöld. Akkor ezt kell felkapcsolni. Ez most mit csinál? Itt most van egy szekrény, ez eddig nem volt itt. Nem menjek bele. Oké. Ott egy lap. Nem ez... basszus, ez én nincs. Na. Franc. Au. Jó, mondjuk ez pont jó volt, hogy puskán voltam. Amúgy ezen kéne, hogy legyek. Mindegy.
Vetítőfülke, oké. Okay. Ez így pont jól jön ki. Ez az. Mindenféle lőszer. Ó, nincs. Ó! Nézd oda! Mi? Nincs fákjám, pedig pont fákja kéne. You're never getting out of this, Wake. Never! Don't worry. I'll take care of your wife and your life. Megint valami mutó. Ez megint a mutó. Ó, 2 is. Hármas. Az egyik meg pusztult. Aha. Ó, basszus mellé. És nem pusztult meg. Beleakadtam valamibe. Kurva életbe. Hát ez így gázos. Semmim nincs. Na jó, puskám van. Jó. Oké. Anyád. I don't know what you think you're doing, but I'll send you right back to the beginning. Aha. Ez a kocsi pont véd. Oké. Na most jó lenne lőszer. Papír. Milyen régóta nem találtam. Serena és Mr. When the dark Scratch. man's eyes suddenly locked into Serena's, she flushed hot. They ignited a black fire in her. He was talking. He wanted the power turned off. He said something about the projector booth. She hooked a finger under his belt buckle. He grabbed a hold of her throat and twisted until it hurt. Somewhere deep inside, a part of her screamed in paralyzed horror. But the moan that escaped from her throat had no panic in it. Pay attention, he said. Business first. His eyes glittered shamelessly. Hers did too. Szavasz. Ott a láda. De itt az a baj, hogy jöttek. Aha. What? You think whatever it is you're gonna do is gonna make a difference? This'll end up just like before! Banyek. Nyisd ki, ez az. Azaz. Ó, kézirat. Állj. Koncentrált nyaláb. There's more to fighting the Taken than just burning away the darkness that protects them. When I'm fighting for my life, I find myself slipping into a state of intense concentration that makes the beam of my flashlight seem more powerful and focused. I used to think it was just my imagination, something brought on by the adrenaline and fear of death. But now I'm not so sure. I've been touched by powers that I can't begin to truly comprehend.
and they've left a mark. I'm starting to think this might be a part of it. Hát lehetne valami szupererőm. I've been around for a while now, you know? Well, you've been indisposed, stuck in the darkness. I've been busy. Hey. I'm a little Hát more bejött. resilient than those I've taken, but I do my best work in the dark. Jó, azt most nem nézzük meg. Vannak lőszerek. Nem lett izé. Már 4 van? Mi? De mit keresel itt? Aj, ez a rohadt farmer. Ezek szívósak. Kéne a kút. Maradsz. Jaj. Ó, basszus, ez még védelmezve van. Ki fogok fogyni. Fuss, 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 fuss. Basszus. Na most van gáz. Fut. Basszus. Jó, megvan. Zanyáját. Ajaj. Basszus. Megindultam. Ez hova lett? Eltűnt. Basszus, kifagyottam. Basszus, pont itt van. Meg lesz. Muti. Ez már nem. Gázd meg! Bölény Béla, basszus! Futi! Az anyjáját.
Fölény Béla. Basszus, kifogyott. Töltsd már be! Töltsd már be! Ez az. De... Jó, basszus. Úristen, mennyien vannak. Bemegyünk a fénybe egy kicsit. Anyád, ez hogy befutott? Ah, yes, teli a doboz. Azok, de sokan vagytok. Ott van hátul. Menjünk a hátsóhoz. Mondjuk betölthetnéd, ha már kifogyott. Megint kurva sokan vannak. Beakadtam. Az anyja mindenit. Ja, megvan. Oké. Lod. Hol van az utcsó? Hagyjál mindent. Ez most izgalmas volt. Izgi-bizgi. Na de most sokkal több mindent tudunk. Ezért betöltjük. Ki tudja, mi vár itt most ránk. Again, the champion of light enters the final trap. The new reality is almost here. All he needs to do is change the details of the scene, push it past the breaking point, and the rest will snap into place. Na nézzük. Alice filmje volt a vetítőben. Ugye? Igen. Oké. Nem május. Augusztus. A lámpa. A tűzoltókészülékre világított. Mi volt még? A pószter. Másik pószter volt, és Alice filmje volt a vetítőben. Aha. Ha. És az... hogy?
Megvan. Filmtekercs. Nem ide. Nem ide. Nem ide. Nem ide. Ide. Oh, come on, buddy. Na? Why don't you... Írd újra utolsó alkalommal. Hoppá, szétrugom a routert. No! No! You can't do this! All I did was take the things you always wanted and never had the balls to go for. It's my turn now. It's my life. It's my life. Ez hangos volt. És még zene is. Alan? Is it really you? It's really me. How? I love you. I love you. No. A woman, a man, two lovers, held apart for far too long, enveloped in the light of a glorious dawn. They both feel it. He's home at last. Are these actual events, or merely a dream? A memory, or a glimpse of what is to come? One thing is certain. This scene takes place in another time, and another place, far, far away from Night Springs. Jó. Na, hát szuper volt. Ez jó volt, nem tudom, valamiért nekem úgy volt meg, hogy az LMV kiegészítője az ilyen gagyi már, vagy nem tudom, valahol szerintem olvastam még régen, vagy fogalmam sincs. De szerintem tök jó volt. Jó, mondjuk egy kicsit könnyebb volt, mint az alapjáték, tehát jó, bénáztam benne néhol, de szerintem ez egy ízig-vérig játékos szerintem ez 4 óra alatt végigviszi, mint ahogy azt hiszem a How Long to Beat oldalon van. Szerintem valami 4,5 órát írtak, vagy valami ilyesmit. Tehát valamennyire könnyebb volt, mint az eredeti, de szerintem tök jó volt. De inkább ilyen adventure módban lehetett játszani, tehát hogy tényleg inkább a sztorira megyünk rá, nem pedig arra, hogy milyen de milyen akcióhősök vagyunk. De szerintem tök jó volt. Ez jó volt. Na, ezt így jó is volt végigvinni, mert ugye tudjuk, hogy jön a LMV-k második része, majd valamikor, nem tudom, szerintem 2025-ben talán. Nem hiszem, hogy 24. Hát bár 23, hát mégis 24-ben is jelenthet, de mondjuk jövőre nem hiszem, hogy jön. Szóval 24 vége szerintem. Meg ugye jönnek a Max Payne remake-ek. Az is tök jó, hogy megvolt, most akkor ez is megvan. Legalább tudom, hogy honnan kell majd folytatni, ha majd egyszer megjelenik. Bár addigra lehet, hogy 3-szor felejtem el. Aztán, hát az LMV-k akkor letudva, most már jön a
Quantum Break. Húha. Az elvileg, ha jól láttam, múltkor ugye azt néztem így a stream végén, hogy az ilyen Max Payne hosszúságú, tehát az a jövő hét lesz akkor, ami elmegy belőle. A Quantum Breakről nem tudsz semmit. Nagyjából én se tudok nagyon sok mindent. Azt tudom, hogy igazából egy jó kis kaland. Tehát valami hasonló sztori lesz, csak valami idő visszatekerős, megállítós valami, szóval engem érdekel, de nagyon nem lett nagy szám, én úgy tudok róla. De aztán attól még lehet jó, tehát hogy most attól, hogy most nem kaptak 10 pontot mindenhol, attól még tök jó játék lehet. Úgyhogy az jön még, az jövő hét, aztán hát utána Control, ami hát nem tudom, szerintem 3 hétig fogok nyomni. Na de ez tök jó volt, ennek örülök, hogy sikerült még ma befejezni. És akkor így le van tudva LMV-k a héten. Szombat van, holnap vasárnap, holnap lehet valami hülyeséget csinálni, tök mindegy, és akkor jövő héten lehet kezdeni a Quantum Break-et. Ez így jó is jött ki. Dr. Meadows hangja jadva. Csak ennyi? Az igen. Nem adta a nevét a produkcióhoz szerintem. Ezüst angyal. Hát jó. Ezt most megint írhatom össze, hogy mennyi idő alatt vittem végig. Nagyon le vagyok maradva a How Long to Beat Old a profilommal, mert még mindig a Max Payne első része van bepipálva, hogy azzal játszom éppen. Úgyhogy lehet, hogy most nekiállok, és akkor összeszámlálom az időket, és akkor szépen kitöltöm. Max Payne egyet mennyi idő alatt vittem végig, 2-t, csak az LMV-nek a kiegészítője. Ja. De itt írják is, hogy folytatódni fog, szóval nem tudom. Akkor ezek szerint mindenki várta az LMV-ket, csak most lett bejelentve. Hopp, ez mi? No. Ow. Ennyi. Azt hittem lesz valami extra. Nyomd a start gombot. Start. Na jó van. Hát ez egy kök jó volt. Befejeztük. Köszi a figyelmet. Akkor találkozunk. Nem tudom, holnap lesz valami. Valamit elkezdek szerintem. Lehet, hogy holnap fogok kodozni. Hogy legyen valami kód, mert a héten nem nagyon volt, azt hiszem. De zombiztam kedden. Na jó éjszakát, és akkor köszönöm a figyelmet. Találkozunk holnap. Sziasztok!